Mondtam azt, hogy vége van az éhezésnek. Egyrészt azzal van vége, hogy nem hagyjuk, hogy embereket továbbra is kifosszanak. De ha elzavarjuk ezt a mocskos bandát, akkor nekünk valahonnan kaját kell szereznünk. Van a mozgalmunkban a másik alapító, Pilmaier András, aki egy kicsit ért ehhez. Honnan lesz nekünk mindennapi betevőnk? Pár szót erről fog nekünk most mondani. Szervusztok, üdvözlök mindenki, aki nem ismert Pilmaier András vagy Dunavarsányból. Csak egy pár gondolat és egy pár számmal terhelnétek benneteket. Képzeljétek el magatok el egy pici-pici kis tyúkot. Nem nagy ország, itt elférne a széken egy pici tyúk. Ha te ezt hálával gondosan felneveled, ez neked képes minden nap egy darab tojást adni, ami fedezi a fehérje szükségletedet. És ha jól leteted, ezt mondjuk 300-360 napon keresztül képes megadni, és utána úgy gondolod, hogy nem kell, és jó lenne egy leves vagy egy pörköd belőle, akkor azt is meg tudod tenni. És csak egy picit tyúkról beszélek. Azért kezdem minden lentről, mert ugye egyből nagy dolgokat nem akarok mondani, mivel hogy lassan lépésről lépésre kell majd felépíteni az országunkat, mivel hogy sajnos nagyon kifosztottak és elintéztek minket. 89 környékén a rendszerváltáskor idézőjelben 2 millió szarvasmarha volt Magyarországon, és olyan 15 millió sertés. Most nincs 800 ezer szarvasmarha, 730-750 ezer van, és sertésből azt mondják, hogy van 3 millió, de inkább 3 millió alatt van ez a létszám. Ez azért nagyon szomorú, mert ez a mennyiséget nagyon hamar fel tudnánk enni, hogyha innen nem érkezne be külföldről. De kérdezem, hogy miért kell külföldről? Miért kell Hollandiából, Dániából behozni nekünk 3 millió sertést? Ami ott a hűtőházban már figyelt egy fél évet vagy egy évet, idézőben stratégiai készletként, és utána behozzák nekünk, hogy ne magyarod meg. Te zabáld meg, mert te még megeheted. Ő már nem eszi meg, de te magyar még megzabálhatod. Hát ez nem így volna jó. Itt az van, hogy ha ismételten fejünkbe vennénk olyan számokat, olyan vonalakat, most én nem akarok túl nagy számokat mondani, de egy 20 millió sertést bőven elbírna viselni az országunk, azt tartani és az embereket gondozni, vagy kezelni, tenyészteni, és ugyanígy akkor a, úgymond a vágóhidakat csak kellene bezárni, ahol sajnos most sok munkahely megszűnik, mert lenne a feldolgozni, mert ezt a jó minőségű sertéshúst el tudnánk adni külföldi országokba. Ugyanúgy a szarvasmarra, amit nekem szívemnek kedves, ismét egy kis számot terhelek benneteket. Uruguay egy pici kis ország, illetve hát kétszer akkor, hogy Magyarország, de ott a dél-amerikai kontinensen a picinek számít. Őnek itt 13 millió szarvasmarhájuk van. Az elnökük egy egyszerű ember, Volkswagen bogárhátúval jár, és azt mondta, hogy ez az ország képes megtermelni ennyi állatot, és ők exportálják a húst Amerikába. Úgyhogy ezen aránypárból ítélve körülbelül 5-10 millió szarvasmarhát mi is simán el tudnánk tartani ezen a jó magyar területen. Képesek lennénk ezt. Tudásunk megvan, földünk megvan, vízünk megvan. Mi más hiányzik? Csak az akarat, az összefogás, és hogy ezt a nagy mennyiséget megfelelő vágóidon levágva egy szerződéssel bármelyik országba el tudjuk látni őket hússal. És hogyha ez mind megvan, akkor még egy másik mutat mutatok. Nem tudom, kamera mennyire látja. Egy ilyen picit mutatok. Ez nem más, mint egy darab kukoricaszám. Ez a kukorica képes, hogyha egy ilyen pici zsákba belerakom, 20 kiló. Nem több. Ennyi kell egy hektára vetőmagnak. És ez a pici kukoricaszám képes arra, hogy egy ekkora kukoricaszárat növesszen. Sajnos most nem otthon jöttem, bent voltam, hogy az otthonvédelmi tanács megbeszélésén, ezért hoztam volna nektek, és képes egy ekkora kukorica szárat nevelni magán, és minimum egy, de majdnem kettő cső termést hozni. Csak hogy arányaiba értsétek, minimum 400 mázsa zöld tömeget képes egy hektáron létrehozni, ez a 20 kilónyi kis szem. Ebbe az áldott magyar földbe, vagy jó áldott magyar földbe. És ez rengeteg szarvasmarhának lehet akár a napi takarmánya, vagy pedig egész éves takarmánya több marhának. Úgyhogy mi nagyon jók lennénk, és nagyon jól tudnánk termelni, csak akarat kellene,
irányítás, központi irányítás, ahhoz, hogy ezt a mennyiségű takarmányt megtermeljük, ezt a mennyiségű takarmányt itthon megetessük állatokkal. A másik, ami még a szívemnek kedves, az pedig a sajtgyártás. Ugye a jó magyar tarka tehén, mint tudjuk, kettő hasznosításunk nem csak húsra, hanem tejre is használható. És akkor most gondoljátok bele, hogy itt a Lacék éheztek több napon keresztül, ásványvizet ittek ilyen kis pohárkába, és hogyha most mindenki ugye nem kell elvennem egy poharat, el tudjátok képzelni, ez a 2 deci pohár. Egy magyar tarka tehén képes 20 liter tejet adni naponta. Az hány gyereknek a 2 deci reggeli kakaója, vagy tejitalja? Egy tehén. És éhezünk. És Magyarországon éhezik valaki. Én tudom, csak azért mondom, hogy szomorú, hogy éhezik Magyarországon valaki, mikor egyetlen tehénből napi 2 deci tejjel meg lehetne etetni embereket. És ugyanígy a kenyérgabonánk. Csodálatos a kenyérgabonánk. Sokan nem tudjátok, exportálják külföldi országokba, elviszik tőlünk, azért idézőjelben javító minőségi búzának, mert a németeknél, meg a cseheknél, meg a külső országokban nincs olyan sikertartalma a gabonának, hogy jó minőségű kenyeret tudjanak belőle sütni. Hát a miénkét viszik, és abból tudnak kenyeret sütni. Úgyhogy mondod, mi meg esszük, amit eszünk. Akkor hadd ne mondjam még másik. Külföld bejön ide, és itt van. Nem termel, nem csinál semmit, csak pénze van. Épít egy malmot, akár egy hektáros területen, fölvásárolja az emberektől a búzát, most per 50 forintért veszi fel a takarmány búzát. Mennyi egy kifli? 69. Ja. Fogja, megőrli, a korpát nekem, mint sertéstenyésztőnek még eladja 50 forintért, mert ugye a hulladékot idézi, a melléterméket etesd meg te magyar, itthon, és ő meg kiviszi belőle, mondjuk 1 kilóból legyen 80 dekaliszt, azt meg hazaviszi magának. 40 forintért otthon van. És mennyire ad kint egy kiflit? Én régen voltam már határon kívül, úgyhogy azért kérek olyat, aki esetleg tudna. Mennyi határon kívül egy kifli? 39 cent. Jó, forintba, légy szívet. 100. Akkor miről beszélünk? És mennyi 10 deka? 10 deka búza van benne? Még annyi sincs egy kiflibe. Miről beszélünk? Hány kiflit gyárt az? Az itteni búzánkból. Ez az én szívemnek azért fáj, mert ugyanúgy, mint hogy a devizahiteleken keresztül kiszívják belőlünk a munkánk által megtermelt pénzt, ugyanúgy kiszívják az országunkból is a velőt, az energiát, a földből a búzát. És ez is óriási nagy elszívás, hogy úgy mondjam, vagy elvonás a földtől, mert a gazdák sajnos nincsenek jó anyagi körülmények közt, nem tudják mindig visszajuttatni azt a tápanyag mennyiséget a földbe, és sajnos az elmúlt 20 év során nagyon sok gazda csak a nitrogén műtrágyát tudta úgy, hogy van pótolni a földbe, szerves trágyáról, mivel lecsökkent állatállomány miatt nem beszélhetünk, zöld trágyára nagyon nincs pénze, még egyéb talajjavító dolgokra nincs pénze, és így zsigerelik ki a földet folyamatosan. És ezt meg kell állítani. Amit elmondtam nektek, hogy ez a pici kukoricaszem ekkora szárat képes. Most gondoljátok el, ez az utca mondjuk 20 méter széles, 50 méter hosszon az 1 hektár. Hát ki az utca végén, még a rendőr úron túl, ahol az autóm áll? Körülbelül az? Az a vége. Annyi lenne. Eddig ilyen magosan zöld, kerítéstől kerítésig. És ezt szépen fogod, levágod ilyen apróra, megeteted a marhával, és ide visszatrágyázza a földet. Természetesen, bocsánat, jelképes, mert ez most aszfalt. Ide visszatrágyázza. Mi érték, mi tápanyagot ad az a földnek? És utána legközelebb, a következőbe már nem annyit terem, hanem képes még többet teremni, mert megkapott mindent, ami kell neki. Ezek a gondolatébresztő szavak, amit zárom is, úgyhogy gondolkodjatok. Ez a föld arany. Ez a magyar föld arany. Csak kiszipolyozzák belőle az energiát. Köszönöm szépen.